Menjünk fi... Ó, be vagyok baszva, menjünk. Ó. Erre van az oldal, azt tudom. Ezt éltem meg. Ez jutott neked. Na, így. Na, pusolj csicska fiam, viszlek óvodába. És mi? Hogy feltámadsz, vagy mi? Igen, én vagyok apád is. Anyádat megbaszom, a jó asszonyodat. Asszonyomat. Tudtad, hogy anyádnak olyan jó seggé? De kutya! Az oppok jönnek az oppok, fiam! Megint meg Ó, ne fi... ezek mindenkinek. Én vagyok az apád, be vagyok baszva. Elmegyek tejért, fiam. Hülye takony geci, bassza meg a kurva anyám. Szép. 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 Az admilgokat miért használjátok ki? Ki használja ki? Legutóbb adtál valakinek egy fegyvert, így semmiből admilg alatt. Az nálam volt meg fegyver. letépésztettél magadnak egy bolidot, csak így semmiből, hát nem tudom. Semmit nem tud rá mit mondani. Ez színas. Hát ez színas. Hát de. És látod, most már így elmegy. Most már elmész, mert nem tudsz mit mondani. Kurva anyádot. Szép. Szép, a szíd baszom anyádot.